Az 1, fül, 2, kölyök, 3, kölyök, 4, kölyök, 5, almas, 6, lelkas, 7, másik fele, 8, lent, 9, fél, 10, 11, 10, utána 12. Azaz, menjünk erre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Még egyet arra fejezzük be. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 után.